fiam. Hogy kell megállítani ezt a szart? Még ezzel ég bele. Hogy kell megállítani ez a szar. Na állítsd meg, bazd meg, mit nyomok meg? Fél, azt a lábdobot. Hogy? Lábdob, igen, a kuka. Jó. Azt magyaráztam volna neked, hogy vedd fel azt a lábdobot, bazd meg. Hogy milyen lábdob legyen. De igen, csak én nem tudom, milyen elvinni.